dohányfüst beszívása magánügy, a kifújása viszont közügy. Le a közterületi dohányzással egy kicsit, ha sarkosan akarok fogalmazni. Jó, ez tetszik. Egyetlen atomnyi dohányfüstnél van a határ, tehát szerintem senkinek nincs joga akár csak egyetlen atomnyi dohányfüstöt sem más tüdejébe juttatni, aki ezt nem szeretné. Mi a megfelelő? Tehát azt mondja, egy atom se kerüljön másnak a szervezetébe, akkor ez azt jelenti, hogy aki dohányozni szeretne, az otthon 4 fal között. Hol írjam alá? Magam sem mondhatnám szebben. Oké. Sziasztok! Szeretettel köszöntök minden kedves hallgatót a Pro-Kontra Podcast heti adásában. Ezen a héten is nagy szerencsém van bejelenteni, hogy Ecsedi Miklós lesz a beszélgető, illetve vitapartnerem. A heti témánk pedig egy könnyedebb, de szintén fontos téma lesz, ez pedig a dohányzás. Úgyhogy a dohányzás betiltása, ha jól értem, az a tételmondat, ami mellett érvelni fogsz, Miklós. Átadom neked a terepet, és hallgatlak, hogy miről szeretnél meggyőzni engem és a hallgatókat. Szia Bence, szeretettel köszöntöm én is a hallgatókat. Valóban a dohányzás és annak kapcsán fogunk ma beszélgetni, ezzel készültem. A tételmondatom a következő lenne: a dohányfüst beszívása magánügy, a kifújása viszont közügy. Le a közterületi dohányzással egy kicsit, ha sarkosan akarok fogalmazni. Jó, ez tetszik. Kíváncsi vagyok, hallgatlak. Egy egészen friss hírrel fogok nyitni, méghozzá, nem tudom, tudod-e, de most pár napja, áprilisban jelentette be Torino polgármestere, hogy a városban legalább 5 méter távolságot kell ezentúl majd tartaniuk a szabadban dohányzóknak, a nem dohányzóktól. Tehát mások közelében csak akkor lehet majd rágyújtaniuk, amennyiben a nem dohányzók kifejezetten hozzájárulnak ehhez, és még ráadásul az is a szabály részét képezi, hogy a terhes nők, illetve a gyermekek közelében még ekkor is tilos, tehát ők kvázi hozzá sem járulhatnak. Tehát közterületeken, Torinóban innentől kezdve legalább 5 méter távolságot tartani kell. A torinói hírt nem hallottam, úgyhogy ez nagyon érdekes, meg ezt vesézzük is ki. Amit én olvastam, április 16-ai hír, hogy az Egyesült Királyságban viszont megszavazták a dohányzásnak az effektíve betiltását, fokozatosan való betiltását szorgalmazó törvényt. Ott pedig ugye az a koncepció, hogy nem a dohányosok, nem effektíve a dohányzáson keresztül fogják meg a kérdést, hanem az értékesítésen keresztül. Ez azt jelenti, hogy 18 éves személyek nem vásárolhatnak dohányterméket, és ilyen felmenő rendszerbe fokozatosan ezért elérik, hogy egy dohányzás mentes társadalom jöjjön létre. De beszéljünk a Torinóról, tehát szerinted ez jó? Úgy érzed, hogy ez egy jó megközelítés? Abszolút, szerintem ez a jó irány, amit említettél az Egyesült Királyság kapcsán, ugye hasonló rendelkezés van, vagy hát illetve most már csak volt hatályban Új-Zélandon is, igen. Illetve Indiában is vannak hasonló szabályok, meg hát a világ több országában ezt a felmenő rendszerű alapvetően kínálatcsökkentés irányából megközelített hozzáállás, ez abszolút terjedőben van, viszont szerintem nem ez a jó irány, hanem a jó irány az a közterületi és a kárel felőli megközelítés se lenne a kérdésnek. A kárelvről talán ez majd még valószínűleg szóba fog kerülni egyéb vitáknál is. Itt most csak nagyon röviden, hogy értsék a kedves hallgatók, bár valószínűleg nagy részük tisztában van a fogalommal, de mégiscsak röviden. Ez ugye egy Beccaria-tól eredő fogalom, amit aztán James Mill és John Stuart Mill is átvett, illetve részletesen kifejtett. Ennek ugye az a lényege, hogy az állam vagy a közösség csak akkor avatkozhat be az egyének életébe, ha az másoknak okozott kár megakadályozását szolgálja. Ez ugye a kárelvnek a lényege, és szerintem a dohányzást is innen kellene megközelítenünk társadalmi szinten, azaz egészen addig, amíg másoknak nem okoz kárt egy dohányos, másokat nem veszélyeztet a dohányzással, addig én nem lennék a tiltásnak a híve. Persze ösztönzőkkel,
az feladata a társadalomnak, és feladata lenne mindannyiunknak, hogy próbáljuk arra ösztökélni a dohányosokat, hogy saját maguknak se okozzanak kárt, és nehezítsük azt, hogy dohány árukhoz hozzájussanak, de ha ennek ellenére ők mégis úgy döntenek, hogy saját testüket, egészségüket, életüket szeretnék károsítani, akkor szerintem ezt szabadon kellene megengednünk nekik. Viszont tehát onnantól kezdve, amikor ezzel már a dohányzással másoknak is kárt okoznak, másokat is veszélyeztetnek, és ugye a közterületi dohányzás gyakorlatilag ezt jelenti, ezt már szerintem ehhez nincsen. Ha erősen akarok fogalmazni, nincsen joga senkinek, nincsen joga egy dohányosnak, és épp ezért kellene erről az oldalról megközelíteni ezt a kérdést. De most ugye azt én is el tudom mondani, hogy mondjuk adott esetben zavar a dohányfüst, tehát buszmegállóban, vagy a étteremben régen, még 2011 előtt, amikor az ember lement Magyarországon is, és a dohányfüstbe kellett leülnie, enni, inni, az rendkívül zavaró volt, de addig nem feltétlenül mennék el, hogy ez káros. Tehát most értem, hogy abban az intervallumban zavaró, meg talán ki lehet mutatni, hogy nem láttam erre vonatkozó kutatásokat, lehet, hogy van, lehet, hogy nincsen, de kíváncsi vagyok, hogy mivel támasztod azt alá, hogy egyébként ez a passzív dohányzás, tehát én másnak a dohányfüstjét, ha beszívom, abban a limitált időben, amíg egy légtérben tartózkodom vele, az kimutathatóan káros. Nagyon fontos a kérdés, és jó, hogy innen már kezdeteknél ezeket a kérdéseket körüljárjuk. A legtöbb adat, illetve információ, amit most mondani fogok, az a Semmelweis Egyetemnek a oldaláról, illetve kutatásaiból fog származni. Ezeket majd a podcast online felületein, ha lehetőségem lesz, akkor közzé is teszem, vagy megosztom ennek a linkjét. Lesz. Szuper. Onnan indulnék ki, hogy a dohányfüstnek alapvetően két fő formáját különíthetjük el, megint egy kicsit elmélet, de rövid lesz, ígérem. Jó. Az egyik azt főfüstnek hívja az egészségügyi szakirodalom, ez a dohányzó által beszívott, majd kilélegzett füst, ez a főfüst, és van ehhez képest egy mellékfüst, ami pedig a parázsló cigarettának a végéről felszálló füst. Ugye ez a főfüst és a mellékfüst egyébként közel azonos összetételű, viszont ezt egyértelműen tudományos adatok támasztják alá, nyilván ezeket viszonylag egyszerű vizsgálni. Ebben a mellékfüstben az egészségkárosító elemek, tehát ingeranyagok, toxikus anyagok, rákkeltő anyagok nagyobb koncentrációban vannak jelen. És ugye a passzív dohányosok, tehát akik nem dohányoznak, csak egy dohányfüst, dohányzó mellett vagy a közelében vannak, őket ugye egyrészt érinti maga a főfüst is, hiszen a dohányos, amit kifúj, ez a főfüst, azt is belélegzik, illetve ezt a mellékfüstöt is ők jóval nagyobb arányban lélegzik be, ami a parázsló cigarettából származik, és ennek, tehát ezt környezeti dohányfüstnek is hívja másképp az egészségügyi szakirodalom. Ez egy olyan, tehát ennek a hatásai még károsabbak is, mint a dohányfüstnek a beszívása. Vannak ilyen konkrét adatok is, hogy passzív dohányzók körében a tüdőrák esélye 20-30%-kal magasabb, mint a nem dohányzók esetében. Ez egy konkrét adat, viszonylag ugye nagy benne a intervallum, sok minden egyébtől is függ, illetve még egy konkrét adatot mondanék, miszerint a tüdőrák kialakulásának hátterében 30-szor többször áll a passzív dohányzás, mint az összes többi légszennyező anyag. Na jó, de erre ugye két kérdésem van, hogy mihez képest, tehát mondjuk a kipufogó gázhoz képest, ez súlyosabb, első kérdés. Második kérdés, milyen kitettség mellett? Tehát, hogyha azt mondom, hogy én tényleg elmegyek egy dohányos mellett, akkor az már kitettségnek számít, vagy mondjuk munkatársamnak kell lennie, akivel én egy zárt térben vagyok összezárva, legalább napi 3 órát. Tehát erre a két kérdésre nem tudom, hogy van-e válaszod, hogy tényleg mondjuk a kipufogó gázokhoz, az egyéb általános környezeti ártalmakhoz képest ez kimutathatóan nagyobb-e, illetve a másik kérdés, én csak ismétlém magamat, hogy mit is mondtam? Mekkora kitettség kell ehhez. Mekkora kitettség kell ehhez, hogy kimutatható legyen. Köszönöm. Igen. Részben lesz most kapásból válaszom, a többi az jó eséllyel benne lesz majd a linkelt cikkben, aki erre részletesebben kíváncsi. Amire konkrétan van adatom, vagy kigyűjtöttem információt, az a kipufogó gáznak a hatása is ahhoz képest a dohányfüst. Gyakorlatilag vizsgálatok alapján azt jelenthetjük ki, a tudományi mai állása szerint gyakorlatilag
bizonyossággal, hogy egy zsúfolt dohányfüstös étteremben a légszennyező koncentrációja sokszorosa, tehát többszörösen meghaladja egy forgalmas autópályán mért káros anyagoknak a hatását. Tehát alapvetően a kipufogó gázhoz képest nagyjából hasonló helyzetben rosszabb a dohányfüst, vagy nagyobb egészségügyi kockázatai vannak. Egyébként a gépjárművek és a kipufogó gázra majd szeretnék külön is kitérni. Egy kicsit később csak még talán visszatérnék, hogyha megengeded itt a dohányfüstnek a különböző formáira, illetve hogy miért is annyira káros, és azon belül a passzív dohányzás. Itt még kiemelném egy utolsó, vagy hát egy negyedik fajtáját, ha lehet így mondani, a dohányfüstnek. Ugye eddig beszéltünk a főfüstről és a mellékfüstről, illetve az úgynevezett másodlagos dohányfüstről, amit a passzív dohányzók lélegeznek be. És ezen túlmenően van még egy úgynevezett harmadlagos dohányfüst is, vagy másképp maradvány dohányfüst, ami gyakorlatilag a dohányfüstnek a bútorokba, szövetekbe, ruhákba, ugye beissza magát ezekbe az anyagokba a dohányfüst, és ennek a károsító hatásairól is nagyon komoly adatok vannak, hiszen ez is szintén vizsgálatokkal igazolható, hogy hónapokig jelen van a függönyben, szőnyegben, ruhákban a dohányfüstnek a toxikus, irritáló, rákkeltő, mutagén anyagai, és ezek szellőztetéssel és egy egyszerű, normál takarítással sem tűnnek el ezek a károsító anyagok. És gondoljunk bele, hogy hát minden felnőtt emberre, de főként gyermekekre, csecsemőkre, tehát akik kisgyerekek a padlón, szőnyegen játszanak, mászkálnak, szájukba vesznek különböző plüss állatokat, amelyek mondjuk egy dohányfüstös légkörben, tehát egy olyan házból származnak, ahol valaki dohányzott, elképesztően károsak lehetnek a gyermekekre nézve. Nem tudom, szeretnél most mondani, vagy folytassam egy kicsit az egészségügyi hatásokkal? Én nem csak arra gondolok, ugye, hogy azért kérdeztem a kipufogó gázra, meg a kitettségre, mert ugye természetesen azt láthatjuk, hogy valószínűsíthetjük, hogy ez káros. De a kérdés mindig a kár mértéke, mert ha a cigarettáról kimondjuk, hogy ez káros, és azt betiltjuk, vagy legalábbis jelentősen korlátozzuk, úgy, ahogy te is mondtad a tételmondatban, hogy ez közügy, és arra nézve védeni kell a közt a dohányosoktól, akkor azt is mondhatjuk, hogy hát de ha van más is, ami hasonlóan káros, jelesül például az autó kipufogógáza, akkor nagyon nehéz az ellenérvelni, hogy azokat ne tiltsuk be. Illetve meg kell nézni, hogy mit is jelent ez a kitettség, mert hogyha tényleg arról van szó, hogy nyíltan kinti dohányzás az tulajdonképpen elenyésző hatású, vagy nincs is igazából hatása a passzív dohányosra, akkor fölöslegesen korlátozzunk egyéni szabadságjogokat, hiszen nincsen ez a kárelv, amire te fölhívtad a figyelmet. Úgyhogy ezért keresem én itt a szabályozásnak a határait, hogyha azt egyébként elfogadod, hogy az egyénnek az önrendelkezési jogába az belefér, hogy a saját testét azt nyugodtan károsíthatja a dohány termékeknek a fogyasztásával. Bárki. Oké, térjünk is rá akkor talán az autóknak és a kipufogó gáznak a helyzetére, ha ezt így felvetetted. Itt 4 pontban szeretném összegezni az álláspontomat, mehetünk majd szépen egyesével is végig rajtuk. Első pontom az, hogy önmagában ugye az, hogy vannak egyéb helytelen, erkölcstelen, jogellenes károsító magatartások, azok nem lehetnek vagy nem szolgálhatnak indokul arra, hogy más károsító magatartásokat is csináljunk. Tehát attól, hogy egyébként nem tudom én, vannak tömeggyilkosok és vannak gyilkosok, az nem jogosíthat fel engem, hogy megüssem azt, akinek nem tetszik a véleménye számomra. Tehát szerintem ez egy nem jó hivatkozás, hogy egyébként vannak ilyen negatív dolgok. Attól még, hogy az alkohol káros, attól még a cigarettát betilthatjuk. Igen, ezt akár mondhatjuk így is, bár ahogy ugye kezdtem is, én nem a betiltás irányából közelíteném meg, hanem a nem dohányzók védelme felől. De ez lenne az első érvem, hogy attól, hogy léteznek még egyébként helytelen tevékenységek, még ez nem indok arra, hogy más helytelen tevékenységeket is elfogadjunk. De ettől egy sokkal fontosabb ellenérvem az a mérleg serpenyője. Vitázhatunk, és ez lesz majd egy negyedik pontom ebben az autós szempont kapcsán, hogy az autózás az most mennyire hasznos tevékenység össztársadalmilag, de azért ezt mindenképpen szerintem elmondhatjuk, hogy a mérleg serpenyőben a dohányzás kapcsán az ellenoldalon nincsen semmi. Tehát van egyszer egy
másokra káros tevékenység, és nincsen semmilyen pozitívum, amit fel tudunk hozni a dohányzás mellett. Ezzel szemben a gépjármű használat és a kipufogó gázok kapcsán, ott bár ugyanúgy van számtalan negatív hatás, és ezekkel egyébként egyetértek, de mégiscsak azért a mérleg másik serpenyőjében számtalan pozitív hatás van, gondoljunk csak a tűzoltókra, mentőkre, rendőrségre, hogy azért az mindenkinek érdeke, hogy ilyen közszolgáltatásokat elérjünk, de akár a gazdaság működése szempontjából is fontos, hogy ne csak szekérrel, lóháton lehessen árukat mondjuk fuvarozni, vagy a boltokba elvinni. Úgyhogy itt azért a mérleg serpenyője nagyon fontos ezt is mindig vizsgálni. A harmadik pont az lenne, amiről már az előbb utaltam, hogy azért az autó kipufogó gáz az kutatások szerint nincs annyira káros, mint a dohányfüst, tehát ott azért más koncentrációja van. Itt egy kicsit közbevágok, hogy ugye nincs olyan káros, mint a dohányfüst, de talán azért, mert jellemzően bent senki nem ereszt a 4 fal között kipufogó gázt a szobájába, tehát nem tudjuk ugyanazokat a méréseket végezni, mint a dohányzás esetében, ahol azért a zárt helyen történő dohányzás is előfordul, vagy a zártabb helyen történő, koncentráltabb dohányfüsttel hamarabb találkozik az ember, mint a koncentrált kipufogó gázzal. De a főérvem nem is ez, hanem persze, írjuk alá, hogy a kipufogógáz az nem annyira káros, mint a dohányfüst az emberi szervezetre, de a kipufogógáz az sokkal károsabb a környezetre, és az pedig hosszú távon szintén aláássa a társadalmat, hogyha mondjuk a káros szén-dioxid kibocsátás miatt emelkedik az átlaghőmérséklet, és nem lesznek termőföldek, akkor az adott esetben még erősebben károsítja az emberi társadalmakat, mint az, hogy valakinek esetleg egy keringés zavara a dohányfüsttől. Igazából meggyőztél, mondhatnám ezt is, de csak azért nem mondom, mert 4. pontnak magam is ezzel készültem, hogy egyébként igen, tehát én ezzel egyetértek, hogy én is nagyon sok olyan kutatást olvastam, hogy a járművek, gépjárművek kipufogógáz okozta légszennyezettség, az bele sem gondolunk, és a legtöbben ezt külön utánajárás nélkül nem is tudjuk, hogy valójában tényleg mennyire károsak, és egyrészt a környezetre is, aminek gyűrűző és közvetett hatásai kapcsán ránk is emberekre, de egyébként közvetlenül is. Tehát itt nagyon most ilyen konkrét adatokkal nem készültem, de érdemes utána nézni, hogy egy légszennyezett város, tehát az autó kipufogógáz által légszennyezettebb város, az akár 5-10 évet is el tud venni átlagosan az életünkből, ami elképesztő adat. Igen. Tehát alapvetően én mondhatom, hogy egyetértek ezzel, és hogyha igenis tudományosan az igazolható, hogy a gépjárműveknek ennyire káros hatásai vannak, akkor bizony el kell gondolkodnunk, és lépéseket kell tennünk abba az irányba is, hogy elkezdjük ezt is csökkenteni, korlátozni. Egyébként szintén e felé megy a nyugati társadalmunk, ami szerintem jó irány. Tehát kezdhetjük ugye azzal, hogy ösztökéljük először is az embereket is, hogy egyáltalán a társadalmat, hogy áttérjünk környezetbarátabb, akár tömegközlekedésre, akár elektromos járművekre, és ennek majd lehet előbb-utóbb egy olyan következménye, hogy a gépjármű, vagy még, bocsánat, hogy miért befejezném a saját gondolatomat zárójelben, még visszatérve egy olyan gondolat, hogy valahogy megpróbálni ösztökélőkkel, akár tiltásokkal a nem hasznos gépjármű használatot, tehát a idézőjeles kocsikázásokat, és aminek nincs igazából társadalmi, az ilyeneket megpróbálni csökkenteni, és tényleg előbb-utóbb majd korlátozni, és ez elvezethet szépen oda, hogy a kipufogó gáz okozta károsodást is nagyon jelentősen tudjuk csökkenteni. Uh-huh. Jó, hát ugye én is nem azt mondom, hogy segítségedre sietek, hanem én is elmondom, hogy az én érvemből sem az következik, hogy akkor a cigarettázás az legyen szabad, hanem ugye te úgy fogalmaztál meg, hogy attól, mert még van más is, ami káros, az nem jelent erre vonatkozólag semmit. Én meg úgy fogalmazom, hogy az, hogy találunk mást is, ami káros, az arra ér, hogy azt is esetleg korlátozzuk, hogy tiltsuk be, tehát nem menti föl, hanem épp ellenkezőleg azzal is kell kezdeni valamit. Jelesül ebben az esetben az, hogy nem következik az én érvemből sajnos, hogy a dohányzás az legyen partalan, hanem az következik, hogy hát akkor a kipufogó gázzal is kell kezdenünk valamit, úgyhogy én még nem vagyok kint a vízből, viszont felvetnék egy valódi ellenérvet, amire szeretném, hogy reagálnál. Igen,
Mondjuk azt, hogy káros, és mondjuk azt, hogy van kárenyhítési kötelezettség. De ebből nem következik az, hogy akár csak a teljes de nem tudom, hogy hol állunk meg. Tehát azt mondani, hogy tehát mi következik abból, hogy a dohányzás közügy, és mi következik abból, hogy káros másra nézve, aki nem dohányzó, milyen eszközökkel védjük meg. Mert én erre azt tudom mondani, hogy van egy tűrési kötelezettség, hogyha úgy tetszik, az emberi kapcsolatokból származó kárviselési tény, ami azt jelenti, hogy ahogy én az utcára megyek, vállalom a kockázatát annak, hogy kipufogógázt lélegzek be, hogy elüt egy autó, hogy megtámadnak. Ez nem szokott megtörténni, de a kockázat mindig ott van. És szintén én azzal, hogy más emberek között élek, sajnos ki vagyok téve más embereknek a káros szokásainak is. Mindent meg tudok tenni annak érdekében, hogy ezt elkerüljem, de óhatatlan, hogy belefutok ilyenbe, és óhatatlan, hogy más is belefut az én káros szokásaimnak a következményeibe. Tehát, hogy hol húznád meg a határt, mi az, ami azt mondod, hogy na ez lenne az út, amelyre érdemes társadalmi szinten rálépni. Mert, és akkor itt jön az érvemnek a másik része, az azért eléggé nem járható út, hogy mindenről, amitől kimutatjuk, hogy káros, azt jelentősen korlátozzuk vagy tiltjuk, mert akkor abból az egy eléggé steril és unalmas élet következik. Ugye azt talán most még nem emeltük ki, hogy ez a vita egy szellemi játék, tehát nem feltétlenül a saját álláspontunkat említjük mindig ebben a vitában. Úgyhogy igen, úgyhogy próbálunk néha, vagy gyakran is sarkosan fogalmazni, hogy minél inkább érthető legyen az álláspontunk, illetve élvezhető legyen a vita. Tehát én itt is igyekszem sarkosan fogalmazni. Gyakorlatilag szerintem ott van a határ, hogy akár csak egyetlen atomnyi dohányfüstnél van a határ. Tehát szerintem sarkosan fogalmazva mondhatjuk, hogy senkinek nincs joga akár csak egyetlen atomnyi dohányfüstöt sem más tüdejébe juttatni, aki ezt nem szeretné. Az, hogy a saját tüdejébe hogy juttat és mennyit, az ugye, ahogy említettem, szerintem az ő dolga, de az, hogy más tüdejébe akár csak egyetlen részecskényi dohányfüstöt is juttasson, az már szerintem nem megengedhető. És itt említeném a példaidat, vagy reagálnék a példaidra, hogyha valaki kimegy az utcára, akkor azzal, hogy említetted, vállalja többek között annak a kockázatát, ha jól jegyzeteltem, akkor azt hoztad példának, hogy elüti egy autó, vagy megtámadják. Viszont ezeknél mindkettőnél igaz, hogy ezeket nem engedjük, tehát ez mindkettő tiltott. Nyilván benne van a kockázat, de attól még társadalmilag ezt nem engedjük meg. Tehát nem engedjük meg, hogy valakit elüssenek autóval, és nem engedjük meg, hogy megtámadják. Én úgy gondolom, a dohányfüstnél, a dohánycigaretta használatnál is ugyanide kellene eljutnunk. Tehát egyszerűen védenünk kellene a nem dohányzókat attól, hogy nekik akár csak egyetlen részecskényi dohányfüst is a tüdejükbe kerüljenek. Nyilván ettől még ugyanúgy, ahogy elütheti szabálytalanul valaki a utcára kilépő embereket, előfordulhat, hogy valaki jogellenesen és szabálytalanul dohányzik, és akkor mégiscsak dohányfüst kerül a tüdejében, de hogy nekünk ez társadalmilag szabályainkkal ezt tiltanunk kellene, és meg kellene próbálnunk, hogy ezt elérjük, hogy ez a tiltás hatékonyan is működjön. Jó, értem, és ez tök jó érv, viszont akkor ebből az is következik, hogy aki influenzás, az sem menjen az utcára, mert ugye annak még nagyobb is a valószínűsége, hogy véletlenül tüsszent, és tényleg effektíve én is elkapom tőle a felső végútit, aztán kiesek a munkából, meg rosszabb esetben kórházba kerülök, stb. Tehát akkor mondjuk azt, hogy igazából álljunk vissza a Covid szintű társadalomra, általános jelleggel, és aki egy kicsit is beteg, pontosan azért, hogy védjük az egészségeseket, az maradjon otthon. Kicsit itt sántít szerintem a példa, mert ugye, ahogy említettem, itt a mérleg két serpenyőjét nézve, a dohányzásnak nincsen pozitív oldala már, mint arra gondolok, hogy egy az nem dohányzóra nézve. Sincs. Az influenzának sincs, viszont ugye egy dohányzó, vagy tehát bárki, aki dohányozni szeretne, ő dönthet arról, hogy dohányoz, vagy nem fog dohányozni, vagy nem. Tehát ő például el tud jutni úgy a munkahelyére, el tud menni úgy bevásárolni, tudja élni a mindennapi életét a társadalomban, hogy nem gyújt rá közterületen. Ezzel szemben egy viszonylag enyhe, tehát ezt a viszonylag enyhét úgy értem, hogy az orvostudomány mindenkori állása szerint egy társadalmilag egy átlagember számára viszonylag enyhe lefolyással megúszható betegséggel valaki
nem tudja úgy élni az életét, hogyha nem megy ki az utcára, mondhatni. Tehát nagyon korlátozottan, hogy ne dolgozzon, ne menjen el boltba. Tehát azt, hogy valaki csak egy sima náthával, vagy egy enyhe influenzával ne mehessen, ne használhassa a közterületet, hiszen ugyanúgy ezeket a vírusokat kilélegzi, és akkor a dohányfüstös hasonlóan mások tüdejébe jut. Itt szerintem nem ugyanarról beszélünk, viszont ez egy jó vita, egy másik vita lehetne itt például a maszk használat, vagy az ilyen oltásnak a kérdései, és szívesen folytathatjuk majd valamikor ezzel, mert szerintem ez egy nagyon jó téma, és egyébként én támogatnám, hogy aki betegnek érzi magát, az maszkot vegyen fel. Na igen. Jó, értem, viszont akkor mi a válasz arra, hogy mi a megfelelő? Tehát azt mondja, hogy egy atom se kerüljön másnak a szervezetébe, akkor ez azt jelenti, hogy aki dohányozni szeretne, az otthon 4 fal között, hogyha egyedül lakik, és akkor az ő dolga, de vagy menjenek el egy szivattyú. Hol írjam alá? Magam sem mondhatnám szebben. Okay. Igen, tehát gyakorlatilag én ezt gondolom, hogy és a torinói példát azért is említettem legelőször, mert szerintem ez egy nagyon jó irány. Tehát én onnan közelíteném meg a dolgot, hogy a közterületet, az olyan területek, amit bárki szabadon használhat. Ezeken a területeken kellene. Én azt gondolom, hogy először, talán kicsit fura lesz a logika, de először teljesen betiltani, és amikor elkezd a társadalom egy kicsit érni, és a kultúrál dohányzás ki tud alakulni, akkor bevezetni olyan szabályokat, mint amit például Torinóban most hoznak, hogy igenis mondjuk bizonyos távolságon belül lehet dohányozni, mert nyilván nem önmagában, tehát hogyha sehol, tehát egy mezőre kisétálok, ami mondjuk egy közterület, vagy egy hatalmas park közepére, vagy nem tudom, egy sivatagi alföldi területre, ami pár év múlva lehet, hogy sivatagi terület, tehát oda kisétálok, és tök egyedül vagyok, és kilométeres körzetemben nincs senki, akkor nyilván valójában nincs indoka, hogy ott én miért ne gyújthatnék rá, hiszen ott senkinek nem okozok alapvetően kárt. Tehát ilyen helyeken lehetővé kell tenni, de amíg ennek nem alakul ki a kultúrája, addig én azt gondolom, hogy onnan kellene kiindulnunk, hogy közterület tilos, magánterületen dönts el a magánterület tulajdonosa. Egyébként ebből kifolyólag én a jelenlegi szabályozást, ami összességében szerintem hasznos társadalmilag, de mégis rossz logikán alapul, hogy egy termekben például be van tiltva, én ott az éttermek tulajdonosára bíznám, és onnantól kezdve én, mint étterembe étkezni szándékozó, el tudom dönteni, hogy milyen éttermet választok. Olyat, ahol dohányfüstöt fogok beszívni, vagy olyat, ahol a tulajdonos betilt, vagy nem engedi a dohányzást, és ott nem lesz dohányfüst. De akkor ezen a ponton te még a liberalizáció irányába is lépnél. Bizony, ez az én hozzáállásom, hogy megközelítésem az bizonyos tekintetben szigorítana, bizonyos tekintetben meg liberalizálna. Na várjál, egy gyors kérdés, és akkor az, aki mondjuk albérletbe kényszerül, mert olyan az élethelyzete, és olyan albérletelnek a tulajdonosa nyilvánvalóan tiltja a dohányzást, mert az ugye neki egy plusz befektetést igényel, hogy kiköltözéskor fessen, cserélje a bent lévő bútorokat, fülkéket, stb. Ismerjük, és közterületen se gyújthat rá, de egyébként dohányos, mert ő úgy döntött, hogy dohányozni szeretne, az mit csináljon ebben a rendszerben? Igen, ebben a rendszerben vannak, vagy lehetnének olyan megoldások, amelyek ezt segítségére tudnak segíteni egy ilyen személynek. Nyilván az elsődleges javaslatom az lenne, hogy próbáljon meg leszokni, hiszen ez neki is jó lesz, de ez csak egy ösztönző lenne, tehát én semmiképpen nem kényszeríteném erre. Erre, ami talán leginkább megoldást jelenthet, és ha jól tudom, akkor Ázsiában most nem vagyok biztos, hogy ez Japán, vagy Dél-Korea, vagy talán egy másik ázsiai ország, de ott például már kezd kialakulni a kultúrája, hogy közterületeken gyakorlatilag csak elzárt, ilyen dohányzásra kijelölt helyeken lehet dohányozni, de ezt úgy képzeld el, amennyire hogyha az információim jók, ahogy láttam, hogy ezek így gyakorlatilag mint egy nagyon nagy méretű telefonfülkét úgy képzeld el, tehát ez majdnem egy ilyen teljesen zárt, nyilván fejlett és modern társadalom, tehát ott valamilyen elvezetést valahogy megoldanak, de a lényeg az, hogy egy ilyen hatalmas nagy telefonfülke jelleggel vannak kialakítva a közterületeken dohányzásra kijelölt helyek, és ott akkor oda be lehet menni, és aki ott szeretne dohányozni, az ott nyugodtan tud pöfékelni, és ezek, tehát megfordulna ugye a helyzet, nem az lenne, hogy most bárhol lehet, hanem pont, hogy a közterületeket lehetne szabadon használni, és így védve lenne az is, aki nem szeretne dohányozni, és mégis lehetővé lenne téve annak is a dohányzás, aki
aki mégis emellett dönt. Jó, akkor támadjuk meg ezt a intézményvédelmi oldalról mind a kettőt, de kezdjük a végén. Tegyük fel, hogy bevezetjük ezt a szigorú rezsimet, akkor azt azért be is kell tartatni. Tehát onnantól kezdve, aki közterületen rágyújt, azt meg kell bírságolni, másnak a magánterületén rágyújt, nyilvánvalóan bírságolni. Aki mégse tartja ezt be, és kárt okoz valakinek, az valamiféle kártérítési igénnyel felléphet, ugye? Akkor ellenem. Mennyit költsünk akkor az új rendőrségre, mennyi rendőrnek legyen ez a feladata, hogy ezeket a fantasztikusan fontos szabályokat betartassa, illetve akkor hogyan tudjuk ezt így, vagy tudjuk esetleg számszerűsíteni mondjuk egy polgári per kapcsán, hogy ha én mégiscsak valamiféle szívbetegséget elkaptam, és rámutatok a szomszédra, hogy az füstölög a saját házában, de én érzem a cigarettafüstöt, és szerintem én attól betegedtem meg, akkor ezt én tudom-e érvényesíteni. Ugye hasonló korlátozások és tiltások gyakorlatilag manapság is vannak, tehát ezek léteznek, és ma is annak bírságok. Nyilván ezek nem olyan hatalmas összegek, és a kapacitás meg az anyagi forrás sincs igazából, meg ahogy mindannyian láthatjuk, ahogy sétálunk egyet valamilyen nagyvárosban, hogy azért ez a játszóterek, iskolák, óvodák környezetében történő tiltott dohányzás azért nem teljesen valósul meg, de szerintem azért rengeteget fejlődött e körben a társadalom, tehát ha visszagondolunk a 90-es évek közepére mondjuk, ahhoz képest, hogy mondjuk egy játszótér közelében, játszótér mellett, kórházak bejáratánál mennyit dohányoznak manapság az emberek, szerintem ebben nagyon sokat javultunk, és ez nyilvánvalóan a tiltásoknak és korlátozásoknak köszönhető. Tehát szerintem ez tud működni, nem kellene hozzá egy akkora hihetetlenül hatalmas nagy kapacitásbővítés etéren, inkább egy szemléletváltás, amihez hozzá tud segíteni a szabályozás, illetve csak megint egy példa, hogy mondd csak. Annyiban más, ugye, hogy nem tudom, hogy pont erre utaltál, de én így fordítottam magamba, hogy ugye itt Magyarországon az a dohányzásnak a csökkentése az azért is volt szerintem sikeres, mert hogy tényleg teljesen egyértelmű volt a szabályozás, hogy az éttermekben, bárokban, stb. Nem lehet, kivéve a teraszokon, ott is a bejárattól számított 5 méterre. Ez nagyon egyértelmű. És az is meg volt határozva, hogy ezt nem tartják be, akkor nem a dohányosokat bírságolják egyesével, hanem a helynek a tulajdonosát. Ezért elképesztően érdekeltek voltak már az első naptól fogva, hogy ez be legyen tartva. És emlékszem is, hogy ott, amikor ezt bevezették, nem tudom, hogy neked vannak ilyen élményeid, még voltak azok, akik keresték a kiskapukat, meg trükköztek, meg győzködték a tulajdonost, vagy nem a tulajdonost, hanem az ott dolgozókat, hogy na de csak egy kicsit meg hagy legyen, és rögtön kategorikusan kijelentették, hogy nem, emberek, ennek itt vége van, ő nem fogja megfizetni az egyébként jelentős összeget, ő nem azért dolgozik, hogy az államnak utána odaadja a dohányzás utáni bírságot, tessék ott dohányozni, ahogy az a jogi szabályoknak megfelel. És hogy itt ez a másik, hogy ebben az új rendszerben viszont a közterületeket, meg a magánterületeket kellene védeni, ami mindenképpen egy külső rendőrségi elemet feltételez, hiszen nincsen egy ilyen közbeiktatott érdekelt, mint az étteremnek az üzemeltetője, aki betartatja keményen. Itt nem. Itt neki valakit meg kell fizetnünk azért, hogy védje azokat a személyeket, akiknek egyébként csak sétálgatnak a parkban. Igen, amiket említettem, szerintem ezekre is példák. Tehát itt igen, amit most te emeltél ki a példáimból, azok valóban inkább az intézményi, tehát az adott magántulajdonos közrehatása miatt következtek be. Viszont játszótereken, bölcsődék, óvodák, iskolák környezetében, kórházak, egészségügyi szolgáltatók közelében, ott is, ha megfigyeljük, ott sem dohányoznak az emberek, csak a kijelölt határon túl, tehát, és ott ugye nem ebből fog, tehát ott nyilván nem a játszóteret vagy a önkormányzatot, a kórházat bírságolja az igen. állam, és mégis működik, tehát mégis elindul. Én azt gondolom, hogy itt is, tehát hogyha egyszerűen egyértelmű lenne. Gondold, de hogy azért apaként látnád, hogy ott dohányoznak a tinédzserek napközben a játszótéren, biztos, hogy oda mennél azonnal. Pontosan. És szerintem éppen ez lenne, ami tudna segíteni, tehát szerintem nagyon sokan vannak így, akik mondjuk a saját gyermekük védelme érdekében már korábban a 90-es években is szívesen felléptek volna, például egy játszótéren a
a 3 éves kisfiúktól egy méterre dohányzóval szemben, csak nem volt meg a társadalmi támogatottsága, a jogszabály alapja. Hogyha ezt egyértelmű szabályokkal megteremtenénk, és azt mondjuk, hogy közterületen tilos, ráadásul jó nagy bírsággal jár, akkor ennek idővel ki tud alakulni egy olyan kultúrája, amikor, hogy úgy mondjam, ciki lesz közterületen dohányozni. Adott esetben nyilván még a közterületfelügyelők vagy a rendőrök akár külön kapacitás nélkül, hogy említettem, a mindennapi munkájuk során járva kelve valakit tehát meglátva közterületi dohányzást bírságolnak is, és a kultúra kialakulásának meg lesz az a visszatartó ereje, hogy 5-10-20 év múlva elvétve találkozunk majd közterületen dohányzókkal. Legalábbis ezt remélném én. Uh-huh. Jó, én csak azért, hogy akartam én is egy számot hozni, ugye nem lesz sajnos teljesen jó a hallgatóktól, amiatt elnézést kérek, de ez a nyílt vitának a hátránya is, hogy én más típusú ügyekbe készültem, hogy az Egyesült Királyságban néztem utána, hogy ők ezzel tisztában vannak, hogy ez egyébként pénzbe kerül, és fel kell lépni majd ott is. Ugye ott, amit az elején, a vita elején említettünk, hogy ott nem erről az oldalról, mint Torino fogják meg a kérdést, hanem a kereskedelem oldaláról, és hogy emiatt a fekete piac ellen kell fellépni, illetve az, hogyha valaki fiatalon mégis dohányzik, az ellen kell személyesen fellépni, és ott a kormányzat 30 millió fontot különít el kifejezetten az enforcementre, vagyis a végrehajtásra, magyarul a rendőrségre, közterületfelügyeletre, stb. Azzal, hogy ott meg van vonva a mérlegnek a másik serpenyője, hogy évente viszont 17 millió font megtakarítást remél az egészségügyben, azáltal, hogy a dohányosok száma az radikálisan csökkenni fog, álláspontjuk szerint. És akkor itt kanyarodnék vissza a másik problémára, amit szerettem volna felvetni, hogy oké, de ki tudjuk-e azt mondani, hogy ha valaki dohányzik, otthon 4 fal között úgy, ahogy akkor te szeretnéd, az nem károsít meg engem, meg téged mégis. És én szerintem az a nagy problémánk, hogy nem, mert azáltal, hogy viszont mi egy kockázatközösség tagjai vagyunk, és itt most az egészségügyre gondolok, így bizony még akkor is bizonyos szinten károsít minket, hogyha csak magát károsítja, jelesül megterheli az egészségügyet a saját döntésével, amihez tényleg, hogy mondjam, tehát egy kicsit erősebb lelkierővel érvelhető, hogy ezt elkerülhette volna, mégis orvosi órákat, ápolói órákat vesz el az általános egészségügytől, mert hogy neki olyan egészségügyi problémáik alakulnak ki, amik a dohányzásnak a szövődményei. Részben elveszed a kenyerem, mert én magam is folytattam volna ezzel, hogy ez a sajnálom. Plusz ráköltés, tehát ugye, mert eddig azzal érveltem, hogy korábban azt említettem, hogy nem kellene olyan túl nagy anyagi forrást erre ráfordítanunk ezen általam említett szabályok betartására, de azzal is tudom folytatni, amit említettél, hogy szerintem ez egy megtérülő befektetés, tehát azok a plusz források, amit viszont ráfordítunk, akár mondjuk felállítunk egy dohányzás figyelő rendőrséget, nem tudom, vagy csak tényleg több kapacitást rendelünk ezt betartó állami szervekhez. Szóval ez egy megtérülő befektetés, mert szerintem az egészségügyi kiadások csökkenése kapcsán össztársadalmilag ezzel jobban fogunk járni. És igen, tehát azzal, amit említesz, én egyet tudok érteni, tehát hogyha másik megközelítés felől vizsgáljuk a kérdést, hogy tehát a kínálat csökkentési oldalról, és elkezdjük ilyen lépcsőzetes felmenő rendszerben mondjuk a dohánytermékekhez történő hozzáférést csökkenteni, korlátozni, tiltani, akkor ennek valóban meg lesz szerintem az egészségügyi eredménye, és igen, egyébként én azzal is egyet tudok érteni, hogy a jelenlegi egészségügyi finanszírozás, ez a társadalombiztosításnak a mostani rendszere nem a legideálisabb. Szépen fogalmaztál. Mire gondolsz? Igen, nem engedlek ebbe ki. Konkrétan, amit erre gondolok, az az, hogy mindenki ugyanolyan mértékben férhet hozzá az ingyenes állami egészségügyhöz. Itt most én csak arra az aspektusra, nyilván rengeteg gond van az állami egészségügyel, de én itt most kifejezetten erre célzok, hogy nem mérlegeljük azt a szempontot, hogy valaki mennyire járul hozzá ahhoz, hogy ő megbetegedjen, vagy valamilyen orvosi ellátásra szoruljon, tehát mennyire tehet erről. Nyilván ez egy másik kérdés, hogy ez egy gyakorlatban hogy mérhető, hogy ellenőrizhető, de elvi szinten igenis szerintem el kellene mozdulnunk előbb-utóbb egy irányba, főleg, hogyha ennek a gyakorlati
ellenőrizhetősége is azért részben szerintem már megvan, és mindjárt ezzel folytatom, hogy igenis, aki tehet arról, aki felelős azért, hogy ő valamilyen betegségben szenved, és emiatt orvosi ellátásra szorul, az igenis, ha nem is teljesen, de valamilyen mértékben járuljon hozzá ennek a kezeléséhez. És akkor ennek a gyakorlati ellenőrizhetősége kapcsán, hogyha jól tudom, akkor a dohányzás, tehát az, hogy valaki dohányzott az elmúlt időszakban, nem tudom, hogy ezt mennyire visszamenőleg tudják mérni, de hogy ez például vérvételből egészen jól kimutatható, hogy az elmúlt hetekben, vagy talán hónapokban is ő dohányzott-e, és például ezzel lehetne ösztönözni, akár be lehetne vezetni valamilyen plusz TB fizetési kötelezettséget azoknak, akik dohányoznak. Ez megint csak ugye afelé mutat, hogy ne tiltsuk be, hanem csak ösztökéljük ezzel is arra az embereket, hogy nem éri meg dohányozni, mert ugye például az adó, tehát ugye a dohánytermékeken a rengeteg plusz jövedéki adó, az is egy ilyen eszköz, amivel plusz fizetésre kényszerítjük gyakorlatilag a dohányosokat. Hasonló lehetne az egészségügy kapcsán, hogy egyrészt valamilyen plusz TB-t kellene fizetniük, vagy másik oldalról megközelítve azok, akik mondjuk bizonyos szempontoknak megfelelnek, és mondjuk ennek része lehetne, hogy nem dohányoznak, tehát nem tudom én, tényleg ebben nincs pontos ismeretem, hol tart a technika, hogy mennyi időre visszamenőleg tudjuk kimutatni a vérből a dohányzást, de mondjuk bizonyos időközönként ezt igazolni tudják, hogy nem dohányoztak, ők kedvezményben részesülnek, és mondjuk, nem tudom, jobb ellátást kapnának, várólistán hamarabb kerülnének sorra, tehát valamilyen kedvezményt, tehát hogy ne kelljen többet fizetni a dohányosoknak, hanem másik oldalról adjunk kedvezményt azoknak, akik vállalják, hogy ők bizony nem károsítják magukat, és nem okoznak a társadalomnak plusz egészségügyi kiadásokat. Na várjál, most én is szándékosan sarkítani fogok, de akkor tulajdonképpen ez úgy néz neki a gyakorlatban, vagy úgy nézhet neki a gyakorlatban, hogy bemegy az állampolgár az éves ellenőrzésre, ami mondjuk kötelező lenne a TB igénybevétele miatt, meg a TB ármeghatározása tekintettel. Vagy csak a kedvezmény. Akik szeretnek kedvezményt, az elmehet, ez már azért finomabb változat, de igen, oké. Jó, igen, értem, de mégis csak megfogalmazás kérdése. Tehát azért, hogy meghatározza, hogy mennyi TB-t szeretne fizetni, elmegy az egészségügyi vizsgálatra, akkor is meghatározza, ha nem megy el, ugye? Na, és ott leveszik a vérét, és a vére alapján határozzák meg, hogy mennyit kell befizetnie TB-nek járulékként. Ugye a nap végén ez lenne. Igen, de a vérvétel ugye az maga gyakorlati megvalósíthatóság részén itt inkább az elfelől közelíteném meg, tehát hogy kössük össze az egyéni felelősséget azzal, hogy utána milyen állami ellátásban, vagy milyen fokú, vagy milyen minőségű állami ellátásban részesülhetünk. Ha ezt vérvétellel lehet ellenőrizni, akkor a vérvétel lenne az eszköze. Vagy akármi, de hogy ez nem a sikítófrász kategória, tehát most sok hallgató esetleg ilyenkor sírva üvölt, hogy hát ez maga a labor diktatúra, hogy én akkor most bemegyek az orvoshoz, az orvos mindenféle vizsgálatot végez rajtam, és utána az állam meg kiszabja az adót. És hogy akkor ez milyen? Ez kicsit már tehát ez nagyon erősen az emberi méltóságnak a kérdését is felveti, hogy... Fölveti, abszolút, csak nézzük meg, ugye mi az alternatívája, tehát mi van a mostani rendszerben, vagy fizeti az ember a méregdrága magánellátást, vagy bizonyos csipő, protézis műtétekre 6 évet várakozik, vagy én nem tudom pontosan a jelenlegi számokat, és tudjuk, hogy milyen minőségű ellátást kap. Tehát gyakorlatilag azt látjuk, hogy a egészségügyi ellátásra jelenleg nincs annyi forrás, amennyi kellene, és mondhatnánk persze, hogy és kellene is a mindenkori kormánynak erre többet fordítania, na de jön a következő kérdés, hogy miből, és akkor itt lehetne erre a mibőlre egy válasz, hogy hát abból, amit mondjuk azon forrásokból, akik a többlet társadalombiztosítást befizetik szolidaritásként. Nem is szolidaritásként, hanem egyszerűen azért, mert ők igenis hozzájárultak ahhoz, hogy megbetegedjenek. Egyébként ezt nem akarom, ez ugye egy kicsit más téma, már nem akarom a dohányosokra kisarkítani, mert ez nem csak a dohányzással kapcsolatos lenne. Ebbe a körbe bevonható lenne, itt most csak egyetlen példát, mondjuk az extrém sportolók is. Ott megint csak én azt gondolnám, hogy indokolt lehet, hogy aki vállalja azt, hogy jelentősen nagyobb kockázattal kerül
a állami kórház vagy egészségügyi szolgáltatókhoz, az vagy magasabb TB-t fizessen, vagy ne fizessen magasabb TB-t, de hogyha viszont oda kerül, és mondjuk eltöri a lábát, és meg kell műteni, akkor igenis ehhez járuljon hozzá. Stimmt. Szóval igazából csak lekerekítem, mert tényleg nem az egészségügy most a tárgya ennek a vitának. Te az én érvemre, ha jól értettem, ami arról utalt, hogy vannak egészségkárosító hatásoknak financiális oldala, tehát az egészségügyet is terheli, arra nem az a válasz, hogy tiltsuk be, hanem az, hogy akkor adott esetben ez az árát fizesse meg az egészségügyi rendszerben valamilyen formában. Így van, és ez szerintem még mindig egy sokkal szabadabb hozzáállás, mint a tiltás. Mert ugye, ha betiltjuk akár felmenő rendszerbe, akkor előbb-utóbb oda jutunk, hogy nem dohányozhatsz. Viszont ha csak azt mondom, hogy ez drágább lesz, és többlet mondjuk TB-t kell fizetni, stb., akkor még mindig én döntök. Tehát megvan a döntésem. Persze, nyilván sokkal rosszabb több TB-t fizetni, mint kevesebbet, de akkor is az én döntésem. Dönthetek úgy, mint hogyha be lenne tiltva, hogy nem dohányzok, és akkor nem fizetek több TB-t. Tehát szerintem ez még mindig egy barátibb hozzáállás lenne. Jó. Akkor az utolsó dolog, amit itt szeretnék visszautalni, ugye volt, csak említettük az új-zélandi törvényt, ami az angolhoz vagy a brithez hasonlóan a fokozatos betiltást helyezte volna hatályba, vagy léptette volna hatályba, viszont volt egy kormányváltás, és emiatt ezt a törvényt a hatályba lépését meghatározatlan időre elhalasztották, és az új kormány bejelentette, hogy új alapokra helyezi ezt a kérdéskört. Ő is elkötelezett a dohányzásnak a korlátozása iránt, de más megközelítést alkalmazna. Na most csak a rossz nyelvek azt mondják, hogy itt az új kormány az a dohánylobbi kormánya, és ez a valós indok a módosításnak. De most legyünk jó hiszeműek, és utána olvastam, hogy tényleg mire utalnak, és az utolsó érvem, hogy azt mondja, hogy általánosságban nem jó ennyire jogászkodni és társadalommérnökösködni, hanem ténylegesen azt kell elérni, hogy az emberek szokjanak le a dohányzásról, mert az a legolcsóbb, az a legegészségesebb, és egyébként amúgy is az a jövő. A fiatalabb generációk már amúgy sem dohányoznak, meg egyébként alkoholt is sokkal kevesebbet fogyasztanak, tehát a tendencia itt is javuló. Ami nincs elromolva, azt ne javítsuk meg, egyszerűen csak hagyjuk, hogy a társadalom felismerje, és inkább max erre költsünk, ezt mondja az új-zélandi kormány, erre költsünk, hogy ismeretterjesztő kampányok, és egyébként szépen ez a szokás, mint például, hogy egy másik példát mondjuk, a tubákolás is kihal, mert már nem lesz divatos, felismerik, hogy káros, drága, és akkor nem kell mérnökösködni, szépen kivirágzik ez a társadalom virága. Mit gondolsz erről? Éljen az új-zélandi kormány. Maximálisan egy szavazót szereztem, de jó. Alapvetően ugye igen, főleg az újek téren már, mint onnan megközelítve, amivel én végig érveltem, tehát hogy ne a tiltás oldaláról, hanem a nem dohányzók védelme felől közelítsük meg. Ebből a megközelítésben én is ezt mondom, igen, hogy ösztökéljük és azt érjük el, hogy az emberek önként szokjanak le a dohányzásról, és ebben támogassuk, segítsük, ösztönözzük őket. Viszont másfelől megközelítve a nem dohányzókat szerintem igenis védenünk kell, és az, hogy biztosítsuk azt, hogy közterületen, aki nem szeretné, annak a tüdejébe akár csak egyetlen részecskényi dohányfüst se kerüljön, ezt viszont szerintem a társadalomnak igenis el kell érnie, és ez irányba viszont kötelesek vagyunk lépéseket tenni. Szerintem ez végszónak is nagyon jó. Szeretnél még valamit hozzáfűzni a mai vitánkhoz? Egyetlen példát említenék még csak, hogy vannak hasonló ilyen közterületi tiltásra már, hogy ez nem egy ennyire elrugaszkodott és extra és hihetetlen jövőbeli skifi. Magyarországon például nem tudom, tudtad-e, hogy már 2016-ban Sopronban a belvárosban teljesen betiltották a közterületeken a dohányzást. Tehát, hogy ez egy ennyire gyakorlatilag lassan 10 éve lesz már, hogy ez Magyarországon is működik, és ez csak egyetlen példa, több település is hozott hasonló szabályokat. Erről hamarosan a soproni polgárok véleményt nyilváníthatnak. Így, igen, várjuk is a hozzászólásokat. Szóval, hogy ez egy megvalósítható, ezzel csak azt akartam a zárszóként elmondani, hogy ez a megközelítés igenis megvalósítható, és szerintem hosszú távon mindannyian jobban járnánk.
Nagyon örülök neki. Egyébként tényleg Sopronból is van már hallgatónk. Örülünk, hogy nem csak Budapestről és Pest megyéből, Londonból és Kisinyovból hallgatnak minket. Képzeld el, hogy ez a hallgatói kör, hanem van már azt gondolom, hogy a magyar megyéknek több mint a harmadából vannak hallgatóink, és szépen gyarapodunk. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál ezen a héten is, és hogy itt nem dohányoztunk, hanem körbejártuk a dohányzás kérdését is, nagyon, nagyon szofisztikáltan, úgyhogy köszönöm szépen. A hallgatóknak pedig köszönöm a figyelmet, jövő héten ismét találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!